Kamerának? Kamerának mondod. Kamerának. Hát nem neked mondom el, te tudod. Persze, hát én tudom, hogy hozok magamnak egy széket. De az utolsó mondatod, akkor újra kéne venni. Amire igény volt. Sziasztok, mehet az intro. Mai témánk, hogyan jött Petinek, hogy kerékpárokat építsen. A bajai városi közlekedés oszlopos tagja a cruiser kerékpárok, több típust is látni, ebből egyikből kifejezetten sokat, saját építés. Erről kérdezzük Petit. Mi volt a legnagyobb inspiráció a márka elindításakor? Hát igazából egy kényszerpályára érkeztünk közel 20 évvel ezelőtt, mikor az egyik magyarországi nagykereskedő azt mondta, hogy többet nem szolgál ki ebben a kerékpárral. Akkoriban még Kalocsán volt csak üzletünk, ott forgalmaztuk a bringákat, és ezek a bringák nagyon népszerűek voltak a városban. Így az első sok után következett a megoldás keresése, amiből az következett, hogy építsünk magunknak bicikliket. És akkor ki volt a célközönség? Igazából a városi részt próbáltuk volna kiszolgálni, a saját üzletünket, de mivel itt építésről van szó, és az első beérkezett információk alapján, tehát nagyon magasak a darabszámigények, amiket meg kell venni ugye egy ilyen projekthez, így ki kellett bővítenünk a piacunkat teljes mértékben. Megcéloztuk, fölmértük azokat a városokat, ahol ez a típusú bicikli népszerű, nevezetesen itt Gyula, Mohács, Baja, Makó, ami nagyon erős cruiser kerékpárokban. Az ottani boltokat megkerestük, és akkor piaci felmérés után tovább léptünk a beszerzések vonalára, ami nem kevés leckét adott föl nekünk, de igyekeztünk megfelelni minden téren. Mennyi időbe telt a tervezési fázis, milyen nehézségekbe ütköztetek? Igazából a tervezési fázis az nem volt egy hosszú folyamat. Itt a vázrajzok megtervezésénél távol-keleti kapcsolatokat vettünk igénybe, akik az instrukcióink alapján segítettek megalkotni a biciklinek a tervrajzát. Igazából a nehézségekben utána ütköztünk, miután a gyártási darabszámok drasztikusan soknak tűntek első hallásra. Itt értem az alatt, hogy egy távol-keleti beszállító egy modellből nem csinál 100 darab alatt, úgyhogy modell per szín lefestve, és itt csak a kerékpár vázáról beszélünk. Akartatok valamilyen különleges jellemzőket belevinni a saját kerékpárokba? Igazából az akkori piacon az volt a fő trend, hogy 2-3 színben lehetett kapni ezeket a bringákat, és nagyon opciós választás nem volt. Szerettük volna ezt kiszélesíteni, hogy minél szélesebb spektrumba tudjunk bicikliket eladni mindenkinek, saját ízlésének megfelelően. És hogyan döntöttétek el, hogy milyen dizájn és modellek kerüljenek a piacra? Hát ezekből nagyon jó visszajelzésünk volt, mivel kiskörzetünk volt, így láttuk, hogy mi az, ami tetszik az ügyfeleknek, és mi az, amit effektíve gyártani kell. Azért volt itt egy pár félreugrás színekbe, de egész jól tudtuk tartani az érdeklődésre, vagy tudtuk kielégíteni az érdeklődést. Nagyon sokan jártak be bringát vásárolni, és különböző kiegészítőket választottak a bringákhoz. Színes markolat, különböző színes gumik, ilyen-olyan matricákat rakadtak rá, és így azért a szintrendeket elég jól tudtuk követni. Elég sok alkatrészből épül fel egy kerékpár. Honnan sikerült beszerezni alapanyagokat? Hát a legnagyobb nehézséget ez okozta. Igazából itt egy nagyon komoly felmérés kellett gyártási szintre, hogy kitől érdemes venni. Válogatott gyártóktól rendeltük az alapanyagokat. Egyedül, amit vázat nem tudtuk megoldani, azt távol-keletről kellett rendelnünk. Itt ez több fázisban ment. Az első 500 darabos rendelésünknél 5 színt kaptunk, ugye 100-asával festik távol-keleten és úgy küldik be, ami jelentősen megnövelte a kerékpárnak a bekerülési értékét, illetve a variációk nem annyira jöttek le, hogy milyen színbe tudjuk gyártani őket, hogy tudjuk variálni esetleg az összetevőket.
A többi összetevőt azt igyekeztünk beszerezni Európából, olyan cégektől, ahova személyesen tudtunk kimenni és tárgyalni velük, például kontrásagyakat Csehországból hoztuk be, a Shimano komponenseket a magyarországi Shimano forgalmazótól, de nagyon sok mindent hoztunk, például a fékeket Olaszországból szereztük be, a hajtóművet is. Ami még nagy kérdés volt számunkra, hogy a gumiárut, a gumiköpenyeket, a belsőket hogy tudjuk megoldani, mert ott is döbbenetes mennyiségeket kellett volna megvennünk, hogy kiszolgáljanak minket. Itt azért már kezdett kibontakozni, hogy nem csak a kiskörzetbe fogjuk értékesíteni ezeket a dolgokat, hanem muszáj lesz lépni tovább, és más boltokat is bevonni ennek a, a bringának, illetve az alkatrészeknek külön is az értékesítésébe. És akkor így összeszedtük az összes gyártót, megpróbáltuk összeállítani a dolgokat. Amit tudtunk, Magyarországon tartottunk, például a kerékfűzést, volt próbálkozásunk vászfestésre is, az nem sikerült, azt Szlovákiába sikerült megoldanunk, egy nagyon jó partneri viszonyt alakítottunk ki egy ottani kerékpárgyártóval, aki a későbbiekben már úgy rendeltük a vázakat távol-keletről, hogy nyersen, kezelés nélkül, semmilyen alapfestésnél, nyilván itt a dömpingvám már nem játszott, már ugye távol-keleti termékekre elég magas a dömpingvám, hogyha késztermékekről beszélünk, ez egy félkész termék volt, és akkor Szlovákiába sikerült megegyeznünk, itt már festettek nekünk 10-20 darabokat is egy-egy szériába, és itt nagyon sok variáció lett hirtelen a bringák terén. És így a minőségre mennyire figyeltetek oda? Csak olyan gyártótól vettünk alkatrészt, aminek minősített alkatrészei voltak, és minden alkatrészről megvan a minősítésünk nekünk is, csak azt építjük be, amihez a gyártónak van papírja, hogy ez tökéletesen alkalmas arra a feladatra, amire szánják. És az építést ezt saját kezűleg végeztétek, vagy ez is bérben, valahol külföldön, Magyarországon? Hát egyedül a kerékgyártás volt kiadva bérmunkába, őket Kunhegyesen készítették, beérkezett alkatrészeket leszállítottuk, és ők visszahozták nekünk fűzve a kereket. Igyekeztünk odafigyelni rá, hogy olyan kerékfűző céget választunk, aki több gyártónak is gyárt, és minőségi munkát végeznek. Tehát akkor az alapanyag megvolt, a minőség megvolt, minőségi összeszerelés, embereket összeszedni. Igen, nem végeztük olyan nagy tételbe, tehát próbáltuk úgy összehozni a dolgokat, hogy télen, mikor kevesebb a munkaműhelybe, akkor az összeszereléseket jobban előtérbe helyeztük. Egy kis műhelyt is építettünk ugye a telephelyünkön, ahol itt az összeszerelés történt. Egy, maximum 2 ember végezte ezeket a dolgokat, körülbelül ki is tudtuk szolgálni teljes mértékben az igényt. És mennyi idő egy ilyen kerékpárt összeépíteni? Vagy mennyi volt mondjuk a napi darabszáma, amennyit így sikerült lehozni a szalagról? Hát ez igen, sok mindentől függ, főleg a felszereltségtől. Van, amelyiket csupaszon sárvédő nélkül szereltük, vannak, amiket teljesen felszerelve, egyből alkalmas közlekedésre, de egy ilyen fél óra, 1 óra alatt össze lehet dobni egy ilyen bringát. A kerékpárépítés során ütköztetek nehézségekbe, és ha igen, akkor milyenekbe? Hát igazából nem egy nagy bonyolult dolog összeépíteni ezeket a bringákat, tehát az összeszerelés közben nem nagyon fordult elő. Néha-néha egy-egy alkatrész nem volt kompatibilis ezeknek a pótlása, hogy mire cseréljük le, ezek okoztak néha fejtörést, és itt a hirtelen beszerzés, ami igazából meg tudja akasztani az összeszerelést, illetve szezonban sokkal kisebb darabszámba tudjuk gyártani őket, nyilván egyéb más elfoglaltságok miatt, háttérbe szól egy kicsit, és akkor itt azért néha belecsúszik az éjszakába az összeszerelés. Mi volt a legnagyobb tanulság az első év után?
Igazából tetszett az ügyfeleknek a termék, egyre többen vásárolták, nagyon sok visszajelzést kaptunk, hogy hol lehetne még javítani. Ezeket többnyire alkalmaztuk is, hogyha jó ötletnek láttuk, például kicsit változtattunk a váznak a geometriáján, kényelmesebb lett, kicsit hosszabb. Ezek alapján építettük tovább a dolgokat. Ez így elsőre elég költségesnek hangzik. Hogyan sikerült a finanszírozást megoldani? Hát ez volt a legnehezebb része a dolognak. Igazából itt a fő komponenseket, ami távol-keletre jött, például a vázat, amit nem tudtak Európában legyártani, a gumiárut, ezeket kellett első körben lefinanszírozni. Itt nagy segítség volt az európai piac felmérés, és az összes többi komponens meg tudtuk venni úgy Európán belül, hogy nem kellett az összes bringához, ami idézőjelben le akarunk gyártani, megvenni. Tehát most, hogyha egy konténerben benne van körülbelül 2500-3000 váz, most ahhoz az összes alkatrészt megvenni, az rettentően költséges, de így 2-300-asával tudtuk gyártani, hogy Európából beszereztük az alkatrészt. Igazából itt még a finanszírozás így sem oldódott meg, csak jelentősen lecsökkent. Itt jött képbe, hitelt vettünk föl igazából mindenre, amire tudtunk, még szinte az alsógatyánkra is, és így össze tudott állni a finanszírozási része. Meg tudtuk rendelni a vázakat, illetve az olyan dolgokat, amik távol-keletről érkeztek, és ütemezetten, ahogy beérkezett, ahhoz igazítva szedtük össze a többi komponenst Európába, és akkor így egyből tudtunk gyártani biciklit. A beérkezés után szinte 1-2 héttel megjöttek az első modellek. Ez akkor eddig elég sikertörténetnek tűnik. Mi volt a legbüszkébb pillanat ebben a történetben, ami számodra megnyilván? Hát igazából, amikor olyan városban látod a bringeret, ahol effektíve te nem forgalmazott, tehát a mi kis körzetünk Kalocsán volt, és sok helyen találkoztunk az országban a saját építési bringákkal, ezek eléggé büszkévé teszik az embert, olyan jó esélyezés. Említetted, hogy a többi hasonló típusú kerékpár nagyon korlátozott színben volt, és kevés variációban. Itt akkor nagyságrendileg milyen szín, milyen variáció számmal gazdálkodtatok? Igazából szinte korlátlan volt a lehetőség, miután nyersen jöttek a kerékpárvázak, festőüzembe vittük el őket, ott színskálából több száz színből ki lehetett választani a nekünk megfelelőt. Volt, hogy hozzászíneztük a felniket is, matricákat készítettünk a színkódokhoz, és sokszor variáltuk, hogy más színű, például a sárvédő, láncvédő, meg a bringa színe, ugye ezeknek a variációja szinte végtelen. Így tudtunk kitörni a többiek nyomás alól, és akkor egyedi bringákat tudtunk építeni, akár egyedi igények alapján is. A többi kerékpárgyártó az általában lakk alá helyezi a cruiser feliratot, például itt hogy nem lakk alá került. Hát igazából ez nem egy olyan prémium kerékpár, ahol lakatti matricát igényelnének az ügyfelek, illetve itt is a variációk végtelensége nyújtotta a lehetőséget, hogy bármilyen fekete bringára például tudunk rakni kék, sárga, citromsárga, vagy bármilyen színű matricát, és ennek alapján szintén bővíteni tudjuk azt a repertoárt, amit tudunk kínálni az ügyfeleknek. Vannak-e tervek jövőt nézve a cruiser kerékpárok fejlesztésére? Igazából ezt a vonalat fogjuk továbbvinni, vázunk még van bőven, építgetjük őket. Jelentősen visszaesett a városi közlekedés kerékpáros téren, mióta a rollerek nagyobb teret hódítottak. Ezzel együtt kell élnünk és alkalmazkodnunk kell hozzá. Vannak terveink ennek kivédésére, de ez még egyelőre nem publikus. Nagyon nagy és erős igény érkezik egyre jobban az egyedi építés iránt, hogy már az alapoktól kiválaszt egy alapszint, és akkor ő mondja meg, hogy milyen felnéz színű, milyen matrica, milyen markat kerüljön rá, és így színezzük ki, illetve a felszereltségét is ők kérik, hogy mi legyen azon a bringen, ami neki legjobban megfelel. Így az egyedi építések azok nagyon erősen jönnek föl, és valószínű, hogy ez lesz a jövő. Akkor így az elmondások alapján bárki, akinek van egy kis műszaki, meg egy kis üzleti érzéke, akkor ezt meg tudja csinálni. Így van, nem egy ördöngőség.
Akkor ha jól látom, az itt előttünk egy cruiser típusú kerékpár darabokban. Megmutatod nekünk, hogy kell összerakni? Így van. Kövessetek be minket YouTube-on, és egy részletekbe menő összeszerelési videót fogtok látni. Sziasztok! Sziasztok!